Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a Factorio videóban. Pár évvel ezelőtt, körülbelül 3 évvel ezelőtt volt egy Twitch live sorozat a Factorioról, játszottam vele, de nem sikerült a végére jutni, és igazándiból megtaláltam egy pár hete ezt a mentést, és úgy döntöttem, hogy folytatom a dolgot, és most ez egy ilyen Megabase Project-szerűség lenne. Aki esetleg nem emlékszik rá, vagy nem látta, annak egy kis gyors visszaemlékezés. Ugye fönn van a sorozat a YouTube-on, vissza lehet nézni. Volt egy nagyon picike kezdő bázis ezen a oldalon, ott a tök alap dolgokat megcsináltuk, és utána nőtte ki magát a jelenlegi mostani bázis, ami van. És én ezt már továbbfejlesztettem, ugye jelenleg 83,5 óra van a játékban, ebben a mentésben, és sok mindent hozzátettem ehhez a bázishoz, miután abba hagytam a streamelést. Körülbelül olyan 30-40 óra volt akkor benne, és azóta jó pár olyan dolog, amit eddig nem igazán használtam, vagy nem is tudtam róla, az most már használva van, tehát például a drónok, az építő drónok, vagy például a vasúttal nem foglalkoztam, sőt igazándiból itt a Spider-Tron is már megvan, és a fejlesztésekkel is egészen jól állok, már nem túl sok fejlesztés van. De egy picit most csak úgy, mielőtt bármivel is belekezdenénk, nézzük át, hogy nagyjából mi található itt. Ugye a nagy része megvolt a bázisnak, de én hozzáraktam elég sok plusz dolgot, például plusz vas és réz gyártást, azt például már vonattal hozom egy kicsit távolabbi, vagy hát tényleg csak egy picivel távolabbi részről, és ugye itt történik a kirakodás. Néha-néha vannak ilyen határszéli villongások, a bogarak néha itt támadnak. Itt már egy picit messzire elmentem és felfedezgettem, meg kiirtottam pár fészküket. Alapvetően nem is emlékeztem rá, hogy támadnak itt nagyon a bogarak. Meglepetésként ért, hogy de, úgyhogy ezzel is foglalkozni kellett egy kicsit, és igazándiból ugye ez egy ilyen modos változat, és az egész onnan indult, ugye, hogy gondolkoztam rajta, hogy egy mod nélkül így gyorsan végig kéne vinni, hogy kb. Mennyi idő alatt tudom, hogy a max 6 óra alatt végig kellene vinni, hogy legyen rakétaindítás, és legyen végigvíve, kipörgetve a játék. De nézzük is meg, hogy itt hogy állunk, ugye mindenhez hozzáraktam elég sokat, tehát most ez adja a Megabase Projectnek az alapját, tehát itt minden, ami készül, azt fogom beépíteni az új nagy projektbe, és hát amilyen gyorsan itt készülnek a dolgok, olyan gyorsan tudom építeni a megabázist. Ugye rengeteget kell vizeket feltöltenem, tehát földet is kell. Gyakorlatilag látszik, hogy mi az, amit most éppen gyártok, mert nincsen egyébként minden gyártva folyamatosan. A napelemekre mentem rá, azt automatikusan gyártom a legnagyobbakat, meg a akkumulátorokat is. Pár ilyen mod ugye bent van, amit használok. Például itt van ez egy ilyen kis egyszerűbb napelemgyártó gyártósor. Itt azért van már egy jó pár készen. Rengeteget kell betonoznom, úgyhogy arra is van már gyártósor, meg volt is, tehát ezek nem újdonságok. Falat is közben gyártok, mert majd körbe akarom venni a bázis, hogy ne tudjanak támadgatni. Például a sárga kutatási fejlesztési csomagot azt egyelőre kézzel gyártom, tehát valamiben itt már nem álltam bele, de az gyakorlatilag a új megabázisnak ez adja a gerincét, és összességében innen fog minden kiindulni, tehát amit itt legyártok, amilyen gyorsaságban, ütemben itt készülnek a dolgok, amíg az új bázis be nem lesz indítva, addig ez határozza meg, hogy milyen gyorsan fejlődik az a bázis. Egyébként a fejlesztéseknél nemrég fejlesztettem ki a energiafegyvereket, és például itt dobhatunk is rá egyet. Nem tart sokáig, mert van rengeteg ilyen kutatási alapanyag, és ezen felül már elég sok mindent is stackelve gyártok, tehát például, ha bármi ilyen kutatási dolog van, akkor mindjárt egy ládányit fölstackelünk belőle, hát itt speciál majdnem 10-et. Úgyhogy valamiből nagyon sokat gyártok előre, és alapvetően szinte majdnem minden gyártás alatt van. Ugye most már a rakétakilövéshez is, mert majd az is kell, a új bázishoz is craft, tehát ezeket az összeszerelő gépeket is már, és talán most
zárólag itt igen csináltam még a karokat is, ugye ezeket a manipulátorokat, hogy azok is már automatikusan gyártódjanak. És összességében itt vége is lehetne a játéknak, mert ugye lőttem már ki rakétát, de mindjárt kilövünk egyet, csak hogy lássuk, hogy milyen, hogy néz ki a dolog, mert ugye előzőleg nem sikerült, és egyébként nem egy olyan nagy szám, tehát össze lehet hozni simán. Csináltunk előre egy műholdat, azt belehelyezzük a rakétába. Itt van rakéta rakománya, és mehet is a kilövés. Szépen kiszállunk a Spidertronból. Hátradőlünk, és gyakorlatilag elmegy a rakéta. És ugye ez a rakéta kilövés az, ami hoz nekünk 1000 darab űrkutatási tudományos csomagot. Na most ugye ez kell a legnagyobb fejlesztésekhez, mint például a bányászati termelékenység, meg a drónoknak a legnagyobb sebessége. Tehát igazándiból ez mondjuk úgy, hogy például ehhez 1200 kell, tehát azért kell még egy pár, de azért nem egy olyan nagy kaland. És ugye itt pedig már a következő rakéta töltődik fel, és visszaszállunk a Spidertronba. És gyakorlatilag itt jönnek ugye szépen, mindent fölsztekkeltem ugyanúgy ötösével, itt akkumulátorgyártás van, tehát az akkumulátorgyártást is megoldottam, hogy legyen az új megabázishoz alapanyag. De ezt is természetesen majd minél nagyobban szeretném, és hát itt a rakéta üzemanyag is készül, itt is van 10 ládányi tele, úgyhogy gyakorlatilag minden megy szépen a maga útján. A jelenlegi bázisnak egyébként elég nagy a energia termelése. 2400 szolárpanel van, ugye ez a harmadik szintű, tehát vannak ugye a legkisebbek, a Advanced és ugye az Elite, azokat csinálom, és hát ugye az Elitehez elég sok anyag kell, a megabázisnál csak olyan lesz értelemszerűen. Itt egyébként végig nagyon sok van, és alapvetően ezek azok, amik energiával ellátják, meg tárolják a jelenlegi rendszert, és egyébként 2400-on belül és 608 akkumulátor. Gyakorlatilag most éjszaka van, a gőzgépek viszik, még az újnál gőzgép nem lesz, ugye azok meg itt vannak, és igazándiból nagyjából szerintem ennyi elég is a előző bázisról, mert nagyjából mindent átnéztünk, de ugye itt abban lehetne hagyni a játékot, mert kilőttük a rakétát, és akkor viszont látásra. Egyébként nem minden tökéletes, nagyon sokat tanul az ember, ahogy játszik a játékkal, és ugye jelenleg itt van egy ilyen fő csapásunk, ahol mennek a különböző dolgok, ugye ezekre a szalagokra mennek rá a gyártott termékek, és ugye onnan hozzuk le a különböző gyárakba, és ugye látszik, hogy miből mennyit gyártunk most körülbelül, és az a lényeg, hogy ez itt elég is lehetne, de igazándiból mondjuk azt, hogy nem elég. Itt egyébként látszik, hogy mennyi gépünk van, ami megy, például 600 bányagép, meg 440 elektromos kemence, stb. 331 összeszerelő. A következő bázison sokkal-sokkal nagyobban gondolkozom, viszont ahhoz pedig rengeteg alapanyag kell, és ennek a gyárnak kell kiszolgálnia annak a megépítését. Ugye a kezdőbázis az nagyon picike volt, ez már jóval nagyobb, és akkor most gyakorlatilag, ugye itt a rakéta meg szépen töltődik föl, egyébként mindjárt készen van, majd lehet bele megint rakni ezt a műholdat, és most szépen onnan alulról ki is jön, és készen áll a következő rakéta, egyébként gyönyörű, úgyhogy majd lesznek még rakétakilövések, szépen föláll, és majd lövünk még ki rakétát. Viszont a következő projekt, ugye ez a Megabase projekt, amiben már belekezdtem, közel, mondjuk úgy, hogy egy 20 órát tartott még, mire itt a bázist úgy fölfejlesztettem a jelenlegit, hogy nagyjából mindent tudjak is gyártani, meg kifejleszteni, és ugye körülbelül egy olyan 20 órája kezdtem el az új bázissal foglalkozni. Itt rengeteg mindent kell csinálni, ez lesz egyébként az új bázis, tehát itt már a méreteiben is látszik, hogy
jóval nagyobb projektről van szó, és az a lényeg, hogy itt a főgerincét próbáltam már kitalálni, hogy legyen. Nincsen egyébként tökéletes módszer, mindenki olyan bázist csinál, amilyet akar, a saját hibáiból tanul. Lehet blueprinteket előre importálni, egy párat, például a vasúti rendszert, azt én is ezt a két sínes rendszert használom, mert szinte mindenre, amit én kitaláltam, nekem jó, és grid alapon kezdtem el építkezni, tehát egy ilyen grid, az gyakorlatilag ugye egy ekkora terület, és az alapján kezdtem el építkezni, és akkor így van ugye a vasút, meg az egész gerinc hálózat. Amennyire én gondoltam, megdizájnoltam a szélét egy kis ilyen sárga-fekete csíkokkal, és a vonatok azok szépen tudnak menni minden irányba, oda-vissza, és ezzel remélhetőleg nem lesz gond. Ha lesz, akkor pedig majd fejlesztünk rajta. Na most az első rész az egy magának a bázisnak a beindítása. Egy 470 milliós rézérchez kapcsolódik, ő lesz az, aki itt nekünk a rezet fogja biztosítani, és tehát itt általában most úgy gondolkoztam, mindent megduplázok, tehát 8 futószalagon fog menni a réz lemez, azt fogom onnan elhozni. Innen még a követ gondoltam, hogy elhozom, meg talán a szenet majd meglátjuk, de itt valahol van egy, igen, ez a 500 milliós vasérce, ez nekem jónak tűnik, a vasat majd onnan fogjuk hozni. És a terv az az, hogy itt fölül meg fogjuk táplálni ugyancsak a főgerincet, és majd lefele megy minden, és a gyárak pedig abba az irányba fognak szépen építkezni. Na, jelenleg ide fognak befutni a vonatok, ha minden jól megy, egyelőre még nem biztos, itt még áram nincsen, ez egy ilyen kitöltő állomás, ha minden igaz, akkor ez viszonylag optimálisan el van osztva, hogy töltse ki a rézlemezeket. Ezeknek 4 vonatot terveztem be egyelőre, és 4 kocsi lesz darabonként, úgyhogy összesen 16 kocsi fogja hozni a rezet, de mivel úgy gondoltam, hogy amíg töltenek ki, addig lehet még egy, meg van duplázott, tehát összesen, ha jól emlékszem, akkor 8 szerelvény fog itt közlekedni, és itt fogja nekünk behozni a főgerincbe ez a 8 szalag a réz lemezt. Na, egyelőre amondó vagyok, hogy itt még szakítsuk meg egy pillanatra, és próbáltam olyan dizájnok elemeket belerakni, ami nekem tetszik, tehát például elvileg ugye nem megyünk át a sárga-fekete részen lezárva, itt is látszik ugye azok, ahol megy a vonatot, elvileg nem keresztezi, tehát próbálom úgy építeni, hogy viszonylag jól nézzen ki a dolog, és akkor most megnézhetjük, hogy például a drónokkal mennyi ideig tart megépíteni ezeket a egy csánknyi dolgokat. Alapvetően ez is egy ilyen saját, tehát én így osztottam be magamnak a Solar elrendezést egy csánkra. Vannak jobbak, vannak rosszabbak, nekem így fog kinézni, és erre kitaláltam, azt hiszem igen, van egy ilyen alapja ennek, tehát így fog kinézni, hogy középen el fogunk tudni menni. Tehát igazán ugye nem egyesével mi rakosgatjuk le, hanem a drónok kimennek, és akkor ők ilyen gyorsan megépítik. Tudom, hogy lehetne rakni, van drónközpont, még azt is ki lehetne építeni. Adj nekem, légy szíves, ilyen sárga-feketét, köszönöm. És lehetne több Spider-Tront is, de egyelőre így működik a rendszer, majd későbbiekben lehet, hogy annak is lesz helye. Én úgy gondolom, hogy alapvetően van elegendő terület itt arra, hogy a későbbiekben bővíteni lehessen ezt a rendszert. Tehát ha például a full automatikus drónszállítást akarjuk, akkor na, ez is készen van. Akkor itt azért el fog még férni, direkt úgy van csinálva, hogy van itt mellette hely, tehát el tudjuk rendezgetni, és az elektromos hálózat is benne van ebben a rendszerben, úgyhogy ezzel nincsen probléma. Na, például még egy picit rakunk ide, tehát ez lesz az első energia ellátó részleg, és most fogjuk energiával megtáplálni ezt az egészet. Itt fönt jelenleg rengeteg bányagép várja, hogy dolgozhasson, és az öntödék is. Egyébként, na jó, visszaszállunk a Spider-Tronba.
Még kell nekünk egy kevés, hogy ezt befejezhessék. Köszönjük szépen a munkátokat. Egyébként jelenleg 100 darab építő drón van, aki itt nekem szorgoskodik. Tehát nem az építési sebességgel van baj, mert ezeket ledobáljuk és a csánkok épülnek ezerrel, hanem ugye maga az, hogy a jelenlegi gyárnak elő kell ezt állítani. És jelenleg ugye nincsen még áramunk, de van 320 elektromos kemencénk és 513 elektromos bányagépünk, tehát ez fogja adni a jelenlegi résztermelésünket, és akkor most jöhet a szolár, ugye így fog kinézni. Tehát ez 1, ez 2, és reméljük, hogy 3 egyébként most úgy el fogja látni ezt a rendszert, hogy nem fog összeomlani. Jelenleg hát 300 megawatt egyébként még nem mennek maxon. Jelenleg így néz ki, 12 gigajoule van, amit el tudunk tárolni, de természetesen van még nálam rengeteg, de meglátjuk, hogy hogy fog működni ez a dolog. És igazándiból ugye be kell kötnöm a hálózatba ezt a dolgot itt, és hát erre nem lesz jobb hely, mint akár például ez a pont. Meg van táplálva elektromossággal, és elindult minden, úgyhogy megyünk oda föl a vasúti sinek mellett, mentén, és megnézzük, hogy indulnak ott be a bányagépek, meg az egész rendszer. Ez egy főpróba, gyakorlatilag most indítom be ugye az első területeket, gyakorlatilag csak a rezet, tehát még nincsen vas, nincsen szén, nincsen kő, nincsen semmi, csak ez a pici kiépített rendszer. És ezen a 4-es símpáron fognak ugye oda-vissza közlekedni. Lehet, hogy például ide be kell rakni majd még megállót, hogy ha jönnek a kocsik, akkor tudjanak kiállni és elférjenek. Először csak egy símpárt akartam, de ez majd idővel kiderül, hogy mi lesz, hogy lesz. A lényeg az az, hogy fejleszthetőre és bővíthetőre gondoltam, tehát azért gondolkoztam ilyen nagyban, hogy minden is elférjen. Ne legyen az, hogy valami be van zsúfolva. És itt a piros kis kocsik egyébként, ezek a csíkok mutatják, hogy a vasúti kocsik ott várnak. Egyébként végig ezt bontani kell, feltölteni, betonozni, tehát óriási nagy munka, és ez a része azért sokáig tart. Belegondolva itt én szerintem lassan milliós nagyságrendben betonoztam, tehát, de ha nem is milliós, több százezeres, az biztos. Itt van a öntödőrendszer, és maga a bányarendszer pedig itt van, és hát igen, itt egyébként nagyjából pont úgy jött ki, ha jól emlékszem, hogy 16 darab szalag van. Az utolsó az egy nagyon picit gyengusz, mert ott csak a felén hozza már, tehát oda nem lett elegendő, tehát itt csak ilyen picikét termel, de az legyen a legkevesebb, és alapvetően kicsit túltöltöttem, vagy túltoltam az egészet, tehát tehát mindig a bemenet az elvileg egy kicsit nagyobb, és akkor elméletileg nem lesz semmi gond sehol. Na, hát akkor kezdjük el és vezessük rá a dolgokat a rendszerre, és igazándiból most fog kiderülni, hogy mi az, amit elrontottam, vagy sem, mert ugye eddig nem ment a rendszer, és csak állt az egész. Most elkezdjük feltölteni, és akkor meglátjuk, hogy mennyi az, ami oda fog jutni nekünk a gyárunkba. Remélem, hogy elegendő lesz. És akkor... igen, itt is van még egy része, még ez nincs befejezve. Hát itt még a szalagokat össze kell kötni. Lehet, hogy energiával egyébként nem fogunk jól állni, mert itt össze volt kötve, az megy tovább, és ott is. Jó, ezeket mind át kell nézni. Igen, az odáig megy. Itt elméletileg, igen, itt is még majd be kell kötni, tehát itt már jönnek folyamatosan ugye a rézlemezek, tonna számra mondhatjuk, de még ha jól emlékszem, akkor itt sincs bekötve, igen. Ez pedig a feltöltő rendszer,
Itt is próbáltam úgy csinálni, hogy jó legyen, egy picit várunk még, hogy a szalagok telítődjenek. Tehát itt is bejön gyakorlatilag, és mindenhova duplán szépen elosztja, és elvileg mindenhol optimálisan fogja betölteni, de ha nem, akkor majd alakítunk rajta. Na, kezdődhet a móka. És akkor egyszerre tud a 6 darab dolgozni, és ugye kicsit közelebb jövünk, akkor itt látszik is, hogy szépen elkezdték feltölteni. Jó, jöhet a következő. Oké. Itt a következő. És itt is ugye elég nagy puffer van, tehát elvileg nem kéne, hogy gond legyen. Na, most ugye látszik, hogy jelenleg már fölfele megy, nem lefele megy az áramtermelés, és a akkumulátorokból szívja vissza az energiát. Hát igazándiból a izék használnak sokat, a kemencék, mert a kemencékben ugye folyamatosan, tehát a gyorsítók benne vannak, és a legnagyobb sebességgel próbálja gyártani. Egyébként már fullon van, tehát amíg ez most le nem lesz pakolva, addig itt nem lesz igazándiból semmi. Addig nem nagyon kell dolgozniuk. Én úgy látom, hogy egyelőre az áram felhasználás az talán, hát egyébként most ugye lefele megy, lehet, hogy nem lesz elég. Itt is van egyébként ez a rész alatt egy direkt kihagyott pár chunknyi terület, tehát ide is lehet például ilyen elektromos hálózatot telepíteni, hogyha arról van szó, és nagyon szépen lefele megy, le fog szerintem merülni az a... De nem elkezdtek termelni, még ha csak nagyon keveset is. Úristen, meg lesz, nem lesz, lefele megy, le fog állni egyébként a rendszer. Igen, sajnos még elfogyott, tehát még legalább 1 vagy 2 ilyen itt van, tehát ugye még nem tud annyit termelni, amennyi kellene. Tehát ez a 252, ez kevés, de majd fogunk még itt rakni. Tehát itt ez a rész, ez a felső rész, ez végig tele lesz, tehát rengeteg áram lesz majd a későbbiekben, és ahogy szépen megy fölfel a termelés, úgy kezdi kielégíteni az egész, na, sikerült most utolérnie magát. Egyébként van, aki több tárolót rak, van, aki kevesebbet, na, viszont mi elindulunk, mert oda szeretnék érni, és ugye itt állnak a következő vasúti kocsik, a töltésre várnak, majdnem mindenhol van lámpa, építés szempontjából néha egy párat el kellett venni, de hát az belefér én szerintem. És akkor gyorsan visszamegyünk a alsó részre, és várjuk a vonatokat, hogy érkezzenek. Egyébként mire odaérünk, szerintem tele is lesznek és elindulnak. És remélhetőleg ez a hálózat, hogy lehet, hogy ide például nem is kell sima megálló, hanem ide a közepére elég egy ilyen elosztót rakni, és akkor ugye tudnak keresztbe váltani, és nem lesz azzal gond, hogy elakadnak, vagy valahol túl hosszan kell várakozniuk. Igazándiból 2 sínpár van, tehát 4 sínen szerintem tudnak bármennyire menni. Azért is vannak itt ezek a ilyen mindenféle fordulók, meg kerülők, hogy elméletileg nem kéne összeakadniuk. Most jelenleg 8 vonat van rajta, vasúti szerelvény, úgyhogy meglátjuk majd, hogy fog működni ez a dolog. És elvileg áramot minden kapott, meg kap, mert ugye ezeken a hálózatokon. Na, jön is a vonat, itt jön az első vonat, ezen a sínpáron fog jönni, és ő itt elszáguldozott. Igen, és ő az első, igen, tehát ez az első állomás. Megérkezett, kérem szépen, az első vasúti kocsi, és eszméletlen sebességgel kezdte kipakolni, ugye a 4 vasúti kocsit. Már most egyébként tele van, megérkezett a második, és ott ugye jön a harmadik, a többiek pedig beálltak, hogy kezdjék a feltöltést, és most csak vagy én vagyok vak. Nem, az körbe ment, tehát az valahol itt várakozott, és ő körbe ment, tehát meg tudta azt csinálni, hogy kikerülte ezt az egészet. Igen, mert most már itt kéne lennie, ő már el is ment. Jó. Ahogy nézem egyébként, a töltési sebességgel nem lesz gond. Okés. Tehát megjött a második, és hát itt ugye ő már megy vissza, ő is megy vissza,
És akkor a negyedik is kipakolt és megy vissza. Jó. Itt jön a utolsó, így van. Na hát kérem szépen, gyakorlatilag a vasúti kocsik jelesre vizsgáztak, tehát ma egy toron itt volt harc. Egyébként a radarokat sem használtam eddig, de most már kénytelen vagyok, és gépfegyveres tornyokat raktam, de most már ilyen energia lézer tornyokat. Ez nem arra. Raktam most már, ha kifejlesztettem, úgyhogy muszáj lesz a bogarakkal harcolni, és kérem szépen megérkezett az első adag réz, és ugye gyakorlatilag szinte mindent megdupláztam. A jelenlegi bázison, ami működik és termel, ott csak 4 van, de most jelenleg itt 8-on fog menni a rézlemez, és gyakorlatilag, ha jól emlékszem, akkor 20 ilyen 4-es futószalagrendszer van, ide majd jön mondjuk kő, szén, vaslemez, acél, zöld processzorok, piros, stb. Tehát itt egészen végig, és a túloldalán pedig hasonlóan ugyanitt lesz a vasút, majd duplán, és akkor erről az oldalról meg a vasérc, meg nem tudom, tehát igazándiból lehet, hogy a szenet is arra az oldalra hozom, és akkor majd nagyjából így fog működni a rendszer. És ugye itt pedig lejjebb ugyanúgy csánkokra lesznek osztva a gyárak, zöld processzorgyár, piros, kék, szeretnék majdnem mindent gyártani, meglátjuk majd egyébként, hogy mennyire fog sikerülni. Viszont most még, amíg itt vagyunk, addig gyorsan fejlesszük egy picit ezt ez a Solar Base, igen, tehát rakjunk még le. Így van. Ez volt a negyedik. Gyorsan felépítjük. Jöhet rá egy csánknyi szolár. Automatikusan bekötve a rendszerbe. Tökéletes. És akkor itt egy picit kell még takarítani, egy pár darab fa az útban van nekünk. Jó, itt meg majd a vizet még fel kell tölteni, és akkor kezdődhet megint a Solar Base. Aha, ott egy nagyon picike vizet föl kell tölteni. Köszönjük szépen. Tehát akkor újra. Reméljük, hogy elég, ami nálunk van építőanyag. De szerintem elég lesz. Jó. És akkor ide is jöhet még egy csánknyi szolár. Jó. Na, hát akkor jelenleg az építőanyag most egyelőre nem kell, hogy ezt elrakjuk. Meg ez sem. Valószínűleg egyébként a olajat is vasúttal fogom valahonnan majd hozni. Úgyhogy azt is majd ki kell építeni. És itt maga a bázisnak a megépítése, az meg a megdizájnolása, vagy kitalálása kerül sokba, vagy tart sokáig, tehát nem maga az, hogy de nem, igazándiból az is sok ideig tart, mert folyamatosan mennie kell a játéknak, hogy a gyár letermelje ezt a millió egy például most tovább fogjuk vinni a dolgokat. Azt hiszem, ezt kell tovább vinnünk, ezt a kettőt. Így, né? Még itt lejjebb még mindig van, tehát még ide is lehet hozni. És természetesen most még amíg üres a gyártórészlegünk, addig itt csak magában el van a futószalag, de amint be fognak indulni ugye majd a gyártóegységek, például a zöld processzor gyártás, abból millió egyre lesz szükség, és óriási gyárat kell neki csinálni. Onnantól kezdve már is fogyni fog a rézlemez például, meg hát majd a vas is. Ugye addig nem is tudunk gyártani, még például a vas nincsen. És jelenleg én szerintem tele is vannak. Tehát most ugye ott várakoznak a vonatok. Hát ezek még nincsenek tele, tehát még kb. 2-szer tudnak szerintem
fordulni, de én úgy látom, hogy maga a rendszer az jelesre vizsgázott, mert gyakorlatilag mindenhol mindent kiürített. Ugye a vasúti kocsikba egyelőre a fákat töltöm be üzemanyagnak, mert itt óriási erdőket kellett írtani meg arra is, úgyhogy itt pedig hát majd visszük tovább. Gyakorlatilag most akkor el kell döntenünk, valószínűleg tartom, hogy innen inkább a követ fogom behozni, és ugyanezen a gerinc hálózaton keresztül lesz itt még 2 ugyanilyen kitöltő állomás, és akkor majd itt elvisszük az alsó részen a követ, és az első részen lesz ugye a kő, ugye a kőtéglagyártáshoz, meg kell a finomított beton, csíkos beton a falhoz, rengeteg mindenhez kell a kő, úgyhogy abból is egy ilyen dupla 4-es szerintem bőven elegendő lesz. És akkor hát igazándiból teljes se timelapse, nem tudom, hogy kis videók lesznek-e időközben ilyen kis úgymond helyzetjelentés, hogy áll a projekt. Az biztos, hogy ez egy több száz órás projekt, és amikor van egy fél órám vagy egy órám, akkor általában mindig szoktam egy picit hozzáépíteni, ugye addig a gyár gyártja itt a dolgokat, és akkor összességében készül az alapanyaga Megabase-nek a megépítéséhez. Na, és akkor szépen látszik, hogy ott jönnek vissza a vonatok. Még a nukleáris energiát sem fejlesztettem ki egyébként, vagy hát ki van fejlesztve, de nem használtam, vagy nem használom, majd meglátjuk. És itt fog mellettünk elszáguldozni, és keresztül azaz. Átmegy, ő az első, azt hiszem az 1-es. Igen, és beérkezik a helyére, és pakolja ki, egyébként ugye ennyi van a tárolójában. És itt most az lesz majd a kérdés, hogy amikor itt telítődnek a dolgok, akkor mi fog történni? Ők melyik lámpánál állnak meg? Lesz-e torlódás? Ha lesz torlódás, akkor kell különböző fordulókat, beállókat még hozzáépíteni. De egyelőre maga pikpak kipakolta a rendszer, ahogy nézem. Tehát eszméletlen sebességgel tolja kifele a rézlemezeket. Úgyhogy remélhetőleg elegendő lesz ahhoz, hogy egy gyárat teljes mértékben le tudjon fedni, de hogyha nem, akkor itt még azért vannak lehetőségeink, hogy még hozzárakunk esetleg pluszgyártást, vagy bevonunk mást a rendszerbe. De nagyon remélem egyébként, hogy nagyon komoly gyártást fogunk tudni csinálni. Itt most jelenleg az a kisbázis, az 21 000 zöld áramkör gyárt, hát itt legalább egy ilyen 50-100 000 környékén kellene. Hát most egyébként föl is ugrott, tehát látszódik, hogy a rézlemez gyártás az 220 000, tehát valamilyen 200 000-es jónak tűnik, és a vasnál is ugyanezt szeretném. Tehát ugye lehet számolgatni, hogy a 513 bányagép az mennyit bányászik, meg ugye a kemencik is mennyit tudnak megönteni. És most már elektromos árammal is jól állunk, úgyhogy hát olyan 170 megawattot fogyaszt most a rendszerünk, de hát óriási energiánk lesz majd, mert rengeteg szolárpanelünk van. Na, viszont eddig tartott ez a kis Megabase-es projekt videó. Remélem, hogy lesznek még a közeljövőben ilyen kis rövid videók, mert szeretnék ezzel foglalkozni, ilyen kis napi fél-egy órát, ha éppen ráérek, és szépen idővel egyre nagyobb lesz a bázis, majd jön a vas, jön a szén, jön a kő, és akkor ugye elkezdődnek a gyártások, ugye acél, meg az összes többi, ugye, amit fönt már készen van, meg majd olaj, úgyhogy nagyon izgalmas lesz ez és egyébként meg majd körbe kell falazni mindent, mert innen támadni fognak a bogarak, úgyhogy az lesz a következő projekt, hogy megvédjük azt, és óriási falakat kell építeni, úgyhogy arra is rá kell állni a gyártásra. Úgyhogy ezek lesznek majd az elkövetkezendő projektek. Én viszont nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a videóban. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, írjátok le kommentben, hogy mit gondoltok a videóról, vagy szerintetek jó ötlete ekkora megabázist csinálni, vagy esetleg inkább az ember még maxolja ki a meglévőt, és akkor tanuljon, amit lehet, aztán az kezdjen egy újat, és akkor a következő az még jobb lesz. Ezt írjátok le kommentben, hogy ti hogy látjátok. És hát akkor legközelebb találkozunk. Addig is szevasztok!